A Jávorotó téren a Katyin keresztnél koszorúzással kezdődött a Lengyel-Magyar Barátság napja alkalmából szervezett program. A jelenlévők a katyini vérengzés áldozataira emlékeztek. A Városháza dísztermében ünnepséggel folytatódott a rendezvény, amelyen Varga Tamás, Székesfehérvár országgyűlési képviselője kitüntetést adott át Janusz Antóni Kárponszkinak, Magyarország köztársasági elnöke, Magyar Arany Érdemkereszt polgári tagozata elismerésben részesítette Székesfehérvár tiszteletbeli polgárát. Ma a Lengyel-Magyar Barátság napján, amikor ezt a napot ünnepeljük, ez a barátság nem csak a mának szól, nem csak a mai napnak. Ez egy több évszázadot tartó barátság népeink között, és azt gondolom, hogy ez a barátság a jövőben is tartani fog. És szeretnénk elismerni azokat, azt az embert, Janusz Karpinszkit, aki ezért a barátságért nagyon sokat tett az elmúlt években, és számomra megtiszteltetés, hogy ma ezt a kitüntetést, Magyarország kitüntetését én adhatom neki át. Janusz Antóni Kárpinszki az elismerés átvételekor elmondta, Opole és Székesfehérvár között a barátság 1978 óta tart. Ő 20 éve segíti a két város közötti kapcsolatokat. Opole városnak 12 testvérvárosa van, Amerikától Ázsiáig, de Székesfehérvár a legfontosabb, és a legaktívabban is ezzel a várossal tudjuk tartani a kapcsolatot, és az eredmények is megfelelőek. 2007-ben a Magyarországgyűlés és a lengyel Szejm március 23-át a Magyar-Lengyel Barátság napjává nyilvánította. Székesfehérvár és Fejér megye az elsők között csatlakozott a kezdeményezéshez. Opole testvérvárossal és Opole vajdasággal közösen évről évre ünneplik a két nép szoros kötődését, történelmi összefonódását. A nehézségek azok egy barátságot is csak az igazi barátság erősíteni tudnak, de fontos, hogy legyen olyan pillanat, amikor meg tudunk állni, és magát a barátság tényét is tudjuk ünnepelni. Ilyen a most már másfél évtizede zajló Lengyel-Magyar Barátság napja, aminek különös jelentősége van Fehérvár életében is, hiszen nekünk van egy kiváló lengyel testvérvárosunk Opole város tekintetében, és ugyan most nem tudtunk városi szinten egymással találkozni, de egy nagyszerű embert láthatunk vendégül. A polgármester hozzátette, az ukrán háború idején Opole város kérte Székesfehérvárt, juttasson el Opole ukrán testvérvárosának adományt. Ezt a város teljesítette, a 600 kg méretű adomány már megérkezett a testvérvárosba, amelyet a lengyel barátok továbbítanak Ukrajnába.